2014. január 7-e, Fishers, Indiana. -22°C. Hideg van. Vizes póló kísérlet. Vizes póló, kirakjuk a hidegre, megnézzük mennyi idő alatt fagy meg. 10:45. (10:49) Kérem szépen a póló, ilyen IKEA stílusban, ilyen megtövült lett. Továbbra is hú de hideg van témában kísérletezek. Itt van egy ilyen buborék fúvó. Fújja a buborékot. Inkább kevesebb, mint több sikerrel. És valamelyik buborék, amelyik leesik, az így megfagy. Ilyenre fagy meg. És itt van egy, ami megfagyott, de még nem pukkant el. Aztán itt van egy másik. Ott a buborék, ott pörög a buborék. Utolérjük a buborékot, az utolérhetetlen buborékot utolérjük. Itt van kettő másik. Így néz ki egy buborék, mikor megfagyott. Még jó, hogy lehet ilyet kapni a boltban, mi? Itt van egy másik. Néz ki a fagyos buborék. Itt van a buborék a kezemben. El is olvad rögtön. A buborék fúvóra kérem szépen teljesen ráfagyott az uzmora. Meg a mosoly. Alig egy percig volt itt kint. Van egy ilyen nagy buborék, ami ráfagyott.